Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök megint mindenkit. Azerbajdzsánból jelentkeztem be. Bakuban vagyok, a fővárosban. Hát kicsit fáradtan, ugyanis elég hosszú volt az út, de megéri, tehát eddig amit láttam, az nagyon szép kisvárosnak tűnik, ahol a modern architektúra, építészet, a régi, akár ókori épületekkel vegyül. Hát nyilván ezekből majd szeretnék megmutatni nektek minél többet. Most egy parkban sétálok, ahol nem mellesleg ingyen wifi van. Ezzel is kicsit előttünk járnak azért az azeriek. És mindjárt kiérünk a kikötőbe, azt szerettem volna megmutatni. Ez a Kaszpi-tenger kikötője lesz. Ez ugye a világ legnagyobb tava, úgyhogy ez egy újabb érdekesség, ahova sikerült eljutni. És hát remélem, hogy kedvelitek majd a videót. Na és már itt is vagyunk a Kaszpi-tenger partján, amint egy hajó éppen kiköt. A háttérben van egy stadion, de azt hiszem ez nem az olimpiai stadion. Az azerbajdzsáni utazás ötlete az onnan jött, hogy Magyarország itt játszik majd pár nap múlva. Ma szerda van, és szombaton lesz a mérkőzés, vasárnap hajnalban pedig indulok haza. Úgyhogy hagytam magamnak egy kis időt városnézni. De ebből nem csak városnézés lesz, ugyanis közel Bakuhoz van egy nemzeti park, amit úgy hívnak, hogy Gobusztán nemzeti park, ami több 10 millió éves őskori falrajzokat is felvonultat, tehát ezeket érdemes megnézni, és emellett pedig egy világszerte egyéni látványosság is van, amit sárvulkánnak neveznek, vagyis mud vulkánónak. Ezek olyan kicsi vulkán kinézetű sárkupacok igazából, amik nem lávát, félrebeszélek már a fáradtságtól, nem lávát köpködnek, hanem sarat. Ez a sár, ez általában azért elég forró. De hát nyilván most itt filozofálok róla, de majd le fogom videózni és majd megmutatom nektek, hogy néz ki. Ezt a túrát péntekre terveztem, addig is még van idő szétnézni. Csütörtökkel először is a város szeretném körbejárni. Ugye ez, amit mondtam, hogy itt hatalmas felhőkarcolók és a modern architektúra hát csodái. Most épp megy le a nap az azerbajdzsáni parlament mellett, úgyhogy annyira nem látszik a barokk stílusú épület, ami 1952-ben épült a szovjetek által. Ezzel akartam egy kicsit a kontrasztot megmutatni, hogy ugye itt vannak a felhőkarcolók, amiket mutattam, és itt pedig egy régi épület. Mára sokat nem terveztem be, eléggé fáradt vagyok a sok utazástól, de holnaptól újra belehúzok. Holnapra van betervezve az Icheri Sheheri, a Baku régi város része. És egyre csak sétálgatok egyet a parkban, egy ilyen laza 3 kilométeres sétával, hogy kicsit formában tartsa magam. És tegnap Isztambulban elég kemény volt, 26 kilométerre sikeredett. Tehát egy napon volt bejárni az egészet, és nem akartam vesztegetni az időmet, nagyon-nagyon szép volt. Arról felkerült videót majd remélem megnéztek, ha még nem néztétek meg. Úgyhogy igen, most csak sétálok egyet. Kicsi vicces volt, mert ahogy váltottam pénzt a reptéren, csak nagyobb címleteket kaptam, 20 manatost, és azt az automata nem fogadta el, és mind próbáltam kérni valakit, hogy can you change money, tudsz elváltani pénzt, és mondták, no English, nem, no English, oké, de talán felváltani egy kis pénzt vagy valami, és aztán vissza kellett menjek a reptérre újra, ami azért nem volt jó, mert a reptér egyből, ahogy bemész a reptérre, a bejáratnál egyből újra szkennelik. A zsaru beszólt valakinek. Egyből újra szkennelik a táskádat, meg ki kell venni a zsebedből mindent, úgyhogy
Ez kicsit kellemetlen volt, de hát nem a világ vége. Aztán bent a reptéren a pénzváltónál felváltattam a nagyobb címletű bankjegyeket. Nem tudtam, hogy az automata visszadobja, mert valahol az automata tud visszaadni, van ahol nem. Úgyhogy igen, ez ilyen volt. Aztán a kajaállás is kb. Ugyanannyiból megvolt, mint tudom én, Magyarországon vagy otthon Kolozsváron. Közben belebotlottam itt egy másik ilyen futurisztikus épületbe. Nem tudom, mi az, de mindjárt megnézem a térképen. Na hát megnéztem, és egyszerűen csak egy pláza, és akkor ott bal oldalt látszanak a lángoló tornyok. Majd oda is el fogok menni holnap. Ez a Baku egyik szimbólum, ahogy mondtam. Ja, hát igen, mondjuk, hogyha nálunk is ilyen esztétikus plázákat építenének, akkor lehet, hogy sokkal több turistát vonzana. Ilyen furcsa, hogy a bejárat az úgy néz ki, mint egy hatalmas tojás. Hát ebből a szögből jobban látszik a parlament. Most már lement a nap is. Hát megérkeztünk az Icseri Seherbe, vagyis a Baku régi város részébe. Ezek a falak övezték régen a középkori várat, és ez volt a sahok székhelye. Nézzük meg, hogy mi van belül. Hát egyelőre ilyen nagyon kis utcákon haladunk. Nem is mondható utcának, de azért utcaneve az van. Hát tiszta a labirintus itt belül, ezeken a kis utcákban teljesen el lehet tévedni. De a GPS-szel egyenlőre még elnavigálgattuk, úgyhogy valahogy megtalálom a sakk palotájának a bejáratát. Legalábbis reméljük. Na hát ez nem bejárat, az biztos. De a kilátás innen sem rossz. Úgyhogy itt nincs rossz irány igazából. Hát, végül sikerült megtalálni a bejáratot, ez lenne a sakk palotájának a bejárata. És remélem, hogy be fognak engedni. Ugye Isztambulba jártam úgy, hogy direkt korán felkeltem, hogy ide érjek, amikor nincs túl sok turista. Aztán 1 órától volt csak nyitva. Hát innen látszik látszanak a lángoló tornyok, miről meséltem. Hát egyelőre ilyen kiállítás jellegű a palota belseje, ilyen múzeumnak rendezték be. Szőnyegek vannak kirakva, kardok, meg különböző korabeli rajzok. Nem értek a hangszerekhez, szóval azt hiszem, hogy ez hárfa, ez pedig nem is tudom, mi lehet. Hát ez lett egy érdekes női nyaklánc, amit az arabok hordtak. Посмотрите, пожалуйста, здесь
alfabet arabской версии. Hát ez nem tudom micsoda, de biztos valami modern művészeti cucc. Hát elég szép itt a belső vár, a dicseri seheren belül. Látom az azeriak már melegítenek a szombati mérkőzés ellenük. Hát remélem, hogy ennél jobb technikájúak nem fognak majd ellenünk játszani. Ennek a barokk stílusú épületnek a sztoriát éppenséggel elolvastam. A 20. század elején az egyik kimondhatatlan nevű azerbajdzsáni báró elvesztette a fiát leukémiában, és megkérte egy híres lengyel építészt, hogy építsen egy emlékművet a számára, és miután kész lett ez a hatalmas palota, azután az államnak adományozta. És most a Nemzeti Tudományos Akadémia székel itt, úgyhogy bevenni nem lehet, de ettől függetlenül így kívülről megcsodálva is szép látványt nyújt. És akkor ennyit a kimondhatatlan nevekről. Ez itt pedig a Maiden Tower. Eredetileg a 12. században épült, és nem tudom, hogy mennyi van még meg abból a részéből. Ez is az UNESCO világörökség része, amint ezt eddig nem említettem, a Sah vára kastély, ahol eddig sétáltam. Rengeteg az utcai árus, ahol szőnyegeket árulnak főként, ugye helyi specialitás. Különböző szuveníreket, ezek között van pár ősrégi szovjet sarlókalapácsos kitűző is. Na hát,
ide felmegyünk. Remélem, hogy nincs túl nagy sor. Hát ez nagy buli lesz majd ide felmászni. Főleg, hogy ennyien vannak és ennyire acsarkodnak. És mindez 15 manatba került. 15 manat volt a belépő a sakk palotájába is. Hát annyira nem örülök most már neki. Hát 10 manat az 5,5 euró kb. Szóval annyira nem adják olcsón ezeket a látványosságokat az azeriek. Egyébként az étel meg ilyesmi az elég olcsó. Simán könnyen ki lehet jönni. Hát rengetegen vannak, ez bele fog fájulni a fejem, amíg felérek. Főleg, hogy én a 194 centimmel így néhol alig férek itt el. Lehet, hogy ezt még megbánom, hogy ide fel akartam mászni. De itt közben vannak ilyen kisebb megállók. Itt végre kicsit ki tudok egyenesedni. Nem tudom miért ücsöröznek ennyire, fel kell mászni pár lépcsőfokot. Annyira nem nagy kunst. De a látványért remélem, hogy megéri. Biztosan lehet majd látni a Kaszpi-tengerre. Egyébként azt írták, hogy itt ilyen múzeum lesz, de komolyan itt nem akarok csúnya szót használni, de ez a múzeum abszolút nem éri meg az árát, tehát szinte semmit se lehet itt látni. Magáért azért elkérni 8,5 eurót, hogy az ember szétnézzen és szép panorámát lásson, azt pedig túlzásnak találom. De hát... Ez már ilyen. Hát azt mondja, most már értem, hogy miért volt magasabb áru a belépő. Ki van rakva egy Krisztus előtti első szállodai penge. Jó, hát igen, aztán, hogy tényleg az vagy nem, az már más kérdés, de... Csak ironikusan értettem, hogy most már érthető az ár. Itt szintén egy ilyen kisebb terem, ahol láthatunk egy virtuálisan forgó vázát. Hát, csodálatos. Már jó, befejeztem az iróniát. Felértünk a tetőre. Tényleg jó a kilátás. Csak ez a hangzavar, ez annyira nem vigasztal. Lefele jött, felfedeztem egy ilyen virtuális könyvet, amit a kezemmel tudok lapozni. Vagy visszafele. Hát ez nagyon cseles. Ezt a helyet pedig Mini Velencének hívják, azért mert ilyen kicsi gondolákkal, csónakokkal lehet itt keresztbe, kasba hajózgatni. Hát, hogy miket ki nem találnak az azeriek, az tényleg igazából kitűnő turista
vonzó hely, és nyilván pénzszerzési, úgyhogy egy ilyet bárhol össze lehetne hozni igazából, akár lehetne egy bizniszötlet Kolozsváron vagy Budapesten is. Nagyon szép tiszta a víz, ez tetszik. Az, hogy csórokra szálljak egyedül, most annyira nem volt. És akkor jött megint a szokásos sztori, hogy orosznak hittek, és elkezdtek nekem oroszul hablatyolni. Aztán mondtam nekik angolul, hogy sorry, I don't speak Russian, de csak tovább folytatta, és egyfolytában oroszul beszélt. Aztán közben félek a lábam elé is, hogy nehogy hasonlássak az egyik lépcső. Aztán nem tudom, hogy helyesen mondta neki, hogy nyét pavar ruszki. Ennyit, amit tudok oroszul. Lehet ezt is rosszul mondtam, és akkor így rám nézett, és akkor mosolygott, és akkor így bólogatott. Akkor sem mondta volna, hogy oké, vagy valami. Nem tudom, szerintem maga az ötlet, hogy az azeriek kitalálták, hogy legyen azerbajdzsáni gondola, és a velencei gondolát legmásolják. Már az nagyon vicces. Ez a hatalmas épület pedig itt velünk szembe, aminek szőnyegmintás kupolája van, az nem véletlen, ugyanis ez egy hatalmas szőnyegmúzeum. Hát gondolkozok, hogy menjek el, hogy mennyire érdekes. Állítólag több mint 4000 szőnyeg van kiállítva, és bemutatja az egész történelmét, az egész kultúráját ennek, hogy miért is olyan híres errefele az arab szőnyeg. Mondjuk perzsa szőnyeget nem mondanék, mert az inkább Irán környékén van, nem itt. De hát inkább, hogy is mondjam, a Közel-Keleten eléggé népszerű ez az árucikk. Hát végül is úgy döntöttem, hogy a 4000 szőnyegből lehet, hogy 10, ha érdekes lenne számomra. Hihetetlen milyen épületeket húznak fel az azeriek, ez tényleg... Nem akarok hülyeséget mondani, de én arra emlékeznék, hogy azért van itt is olaj rendesen ebben az országban, mert egyébként nem tudom, honnan lenne pénzük ilyen méretű infrastruktúrára. És ez csak egy sima bevásárlóközpont. Ahogy tegnap is említettem, hogy ha nálunk is ilyenek lennének, akkor lehet, hogy több turista járna, még több turista járna hozzánk is. De hát ez talán még csak a jövő zenéje. Hogyha esetleg találnánk a Hortobágyon hirtelen felszökkenne a fekete arany, akkor lehet, hogy nálunk is lenne esély rá. Ebből a szögből is jól játszik. Pedig egy siklót láthatunk, ami felvisz a dombtetőre. Hát tényleg modern város ez a Baku.
Azért ezen az emlékön is látszik, hogy az azerbajdzsáni állam elég jó kapcsolatot ápol a törökkel. Egyébként az azeri nyelv is hasonló a törökhöz, és azonos nyelvcsaládba tartozik. Itt sajnos nincs kiírva, hogy angolul, hogy milyen emlékmű, de szerintem valami vallási alapú lehet. Ezért a panorámáért érdemes a siklóval feljönni a dombtetőre. Ez valami hatalmas látvány. Hát ott voltunk lent le, nemrég még a Szőnyeg Múzeumnál, az ott felcsavart szőnyeg. Ez pedig az az új mall, amit mutattam, vásárlóközpont. Ott van a Baku Eye, Baku óriás kereke. Ez a május 28 tér. Május 28-án vívta ki Azerbajdzsán a függetlenségét a Szovjetuniótól, és ezért nevezték el ezt a teret róla. És most már láthatjuk, hogy miért hívják ezeket a tornyokat Flaming Towernek. Most épp ilyen színben vannak megvilágítva. Tegnap kicsit más színe volt. Hát innen úgy néz ki kisebb túlzással, mint hogyha felgyulladt volna tényleg, tehát most a Taza Pir mecsetnél vagyunk. Ez azért érdekes, mivel elég durva sztoria van. Nem tudom, hogy mennyien emlékeztek még a Vörös Októberre, 1917-es forradalom volt a Szovjetunióban. Ekkor a bolsevikok megrongálták ezt a mecsetet, majd később, miután már eldőlt, hogy Azerbajdzsán biztos nem lesz független, hanem a Szovjetunió része lesz, akkor átalakították színházzá, utána pedig bárrá. Tehát gondoljátok meg, hogyha egy katolikus vagy református templomból kocsmát csinálnának, az nekünk mennyire esne jól. Hát hasonlóan esett jól az azerieknek, hogy a mecsetből színház majd kocsma lett. Hát igen, a vörösök és a kommunisták általában a bármilyen vallási vagy nemzeti tudatot igyekeztek kiirtani az emberekből. Talán erről többet tudnának mesélni szüleink vagy nagyszüleink. Na hát menjünk be és nézzük meg, hogy néz ki belülről. Itt, ahogy látom, a minareten nincsenek diffuzorok, és ezt tapasztaltam Azerbajdzsánban eddig végig, hogy nem keltettek fel hajnali fél ötkor, mint Isztambulban, amikor megszólalt az imára hívó müezin. Úgy tűnik, hogy itt egy kicsit lazábban veszik a vallási szokásokat. Ez abból is megnyilvánul, hogy nem láttam annyi tetőtől talpig feketébe öltözött nőt. Ezt ugye a burkának hívják. Nem láttam annyit, mint Isztambulba. Sőt, itt láttam
teljesen lazán európai stílusban öltöző lányokat, nőket, akiknek ki volt a válluk is, és nem szólították meg őket úgy, mint Isztambulban. Úgyhogy kicsit másképp ezek itt. Teljesen furcsa, mert ugyanaz a vallás, szóval ugyanúgy kéne vegyék mindenütt. Nem kellene az országtól függjön, de hát én azt mondom, hogy inkább legyen így, mint